Kerested-e már valaha, vagy megtapasztaltad-e a lét, a mindenség csodáját? Mit válaszolnál, ha valaki azt kérdezné tőled, neked volt már olyan erős belső érzésed vagy felismerésed, hogy ez a legcsodálatosabb dolog vagy pillanat a világon? Azaz, amikor valaki azt szeretné tudni, hogy megélted-e már a legcsodálatosabb pillanatot, megütötte már a felismerése a létezés csodájának, és a mérhetetlen hála árasztott-e már el, pusztán azért, hogy létezel. Szóval volt már ilyen? Erre a válasz többnyire az, hogy hát nem igazán. De már régóta dolgozom rajta, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy hamarosan átélem. A tendencia ezzel szemben viszont az, hogyha eddig ezt nem élted át, és ugyanazt az életvitelt folytatod továbbra is, ahogy az elmúlt 20 évben éltél, akkor ez a várva várt csoda, a lét csodája az elkövetkezendő 20 évben sem fog elérkezni. Tehát nagyon könnyen előfordulhat, hogy nem lesz ilyen felismerésed a közeljövőben. Sőt, sokaknak ez a pillanat egyáltalán nem is érkezik el. Egészen halálukig. Erre Buddha tanácsa, tanítása az, hogy a jelen pillanatot kell tenned életed legcsodálatosabb pillanatává. A mindenség csodája az itt és mostban keresendő. S szerencsére ez lehetséges, mert képes vagy arra, hogy bármely pillanatban visszatérj az itt és mosthoz. Ebben élj, teljesen egyé válj vele, a jelennel, és ekkor a lét minden csodáját megtapasztalhatod önmagadban. Vedd észre, hogy minden, szó szerint minden, amit a tiédnek hívsz, ami körülvesz téged, ami benned él, az egy csoda. A szemed, ahogy rajta keresztül mindent érzékelsz, a körmeid, ahogy segítségükkel csillapítani tudod a viszketés érzését, a füled, hogy hallani tudsz, s az orrod, hogy érzed az illatokat. Egész tested egy csoda. Még az elméd is, hiszen rajta keresztül eszmélsz rá felismerésekre, önvalódra. A fűszerek, hogy ízesíteni tudod az ételeket, a kanapé, hogy pihenni tudsz, a pohár, hogy oltani tudod a szomjadat. Minden. Csak nem vagy tudatos. Nem tudatként létezel. Ezért nem érint ez meg mélyen. Ezért nem tudod, hogy ezek csodák. Egészen halálodig. Amikor aztán elkezded sajnálni, hogy valójában nem is éltél. Lassulj le. Csendesedj el. Tisztítsd, vagy inkább ürítsd ki magadból a világ zaját. Ekkor benned is felragyog majd a tiszta tudat és önvalód.